Ez egy újabb videó, és hogy megszerzni fogunk, de most 3-an, mert itt a Levente is. Sziasztok! Meg az Ármin. És akkor csukott szemben fogunk húzni megint 6-ot. Egyből bele kell nyúlni. Vagyis nem az, hogy 6-ot, hanem 2-2 mindenki. Akkor kezdjük. Jó, most egyszerre 2-2-t? Nem, egyet. Oké. Még nem. Én is húzok. Levente, te is húz. Júj, a legnagyobb. Ármin, olvasd. Meg kell lennem egy ekkora papírt. Jú. Az finom most, na. Meg kell nyomnom a finom földet. Levente, ezt te írtad. Ez mi? Telefonbetyárkodat? Aha. Teló. Telefonbetyárkodás. Azt beszélem. Most akkor Na, akkor egyszerűen kezdem. papírja. Jó, papír. Ekkorát. Jó, az jó. Nagyobb, de jó. Oké. Egyre. Nagyon cool lett. Jó, megvágom majd, mint a Bartos is veszek, várja. Egy kámcsogjáig. Megegyem a papír. Hadd videózzak. Videózza. Na, egyél. Illetve Azek nem kell, nem tudom megfogni. Bartos, és akkor csinálj ilyen izéket. Da! Úgy bizony, da. Da! És akkor sörre lehúzza. Megkockulja, te köcsög. Ne ötöd. Beírtam a számot. Na, akkor hívjál. Várj, még eszek, várj, meg ment. De rejtettem van, nem? Ezt is megeszem. De rejtett Ezt is szám. megeszem, ezt is megeszem, várj, ezt is. Rejtett szám. Nem tudom. Ne, állíts, várj. Ne hívj. Addig állítsad még Levente a bal oldali. Ezt is megettem. Na. Itt vagyunk. Hangos is ki. Jó napot kívánok! Önnek van eladó kecskéje? Tessék? Igen, itt vagyok. Igen, és melyik megyében van? Júj, hát az nagyon messze van. Az hol van Magyarországon van, kérdezzek. Kérdezzek, hogy Magyarországon van-e? Magyarországon van? Ó, hát... Jaj, azt nem tudtam. Ja, hát azt nem tudtam... Anyádat, bazzeg! Állíts meg, lesz még egy jó. Ja, tényleg még Levente nem nyoltam meg a padlót. Még ne húzzál, mi? Padló. Oké. Fúj. De ne nézd! Csaló. Húzzunk, az meg, fúj. Most jön 3 kanálos. Na, Majonézt is írta bele. Aha. Vagy mustár, vagy ketchup, vagy majonéz. Na, kezd. Ármi? Ez az! Mi az? Meg hála, Mi az? Majonéz. Hála Istennek te. Mustár. Mustár. Hát akkor én Kifáradt. ketchup. Újra itt vagyunk. Itt a majonéz. Majonéz, ennyi a legszarabb. Na, volt egy kis... Bejött a fater, igen. Na, kezdjük el, mert Tele kell, lehet ám nem kötele. Csak úgy érted, hogy normálisan legyen Én azért. telerakom ketchup. Én meg mustárra mit mondjak, hallod? Mustárra. Te Levi, neked a legszerebes. Ketchup sem olyan jó. De mindig te mondtad, hogy mit csinál. Hoppá. Fúj, bassz meg. Az úgy már jó. Basszik. Utálom majonézt, meg mustár. Nem nyolhatsz bele, egybe kell. Az anyád. Fúj. Egybe. Hány fogok hozzá? Hozzadok. Egybe. Ott a Futsz ki a WC, az cső. Az ide, ne, jön fel. Aha. WC-be. Már. Esküszöm, hány Állíts fogok, meg az meg. addig. Jó, Nem. nem, na. Hadd szenvedjek. Ide hány. Nem, a WC. Vagy kifutsz. A sónál is majdnem hánytam, bazeg, ez benne se volt. Akkor aha. Oké, jó az. Jó, állíts.
Adod. Picit lenyeltem. Jó. Levent addig mondani szeretne De azt valam. hisz hányózacsi. Ennyi ugye a fincsi mustár. Ennyi meg a... Ketchup. Neked a legjobb faszfajú. Utálom a ketchupot. Meg... Múltkor már ettél meg egyet. Tudom, sajnos. De az mekkora? De Mehetem. nem vagyok meg. Zacskó, hol az a... Ja, ott van már. Az nem jó, fúj. Az meg töröd le, azt rászol. Fúj. Ez még nem vagyok közel. Ott az zacskó, nyugi, abba köp. Anyád? Rászt fel. Ne így, az meg majd törázom. Most jó ha? Jó az. Na. Fúj. Nem gyógsz. Fúj. Azt a kurva. Jó. Ezt is a dobjuk. Nem. Akkor megeszek most. Nem akar jönni. Várj. Nem megint kiburítom. Ja, bocsánat rá. Pedig van benne. Te hallod, milyen ez a minőség, bazd meg, fúj. Hát ez nem akar. Fúj, a szaga is rossz, te. Ketchupnak. Nyomjad neked, bazd meg. Nyomjál meg, nem akar kijönni. Megy. Utálom a ketchupot. Én indikálni vele. Utálom a ketchupot. Így magába. Még ez a legjobb a három között. Azt a büdös kurva. Faszba. Utálom a ketchupot. Mármint így magába. Na, sziasztok! Na hát ez ennyi is lett volna. Tetszett, lájkolják, kicsit. Nem csak egy telefonba.